Sziasztok! Ebben a videóban szeretnék bemutatni nektek néhány új tavaszi ihlette receptet. Imádom, ahogy április-májusban már zsizseg a természet, csiripelnek a madarak. Biztos vagyok benne, hogy velem együtt sokan ti is nagyon szeretitek ezt az időszakot. Ilyenkor a konyhában is szeretek új receptekkel kísérletezni, ebből hoztam most nektek egy kis inspirációt. Az első új recept, amit bemutatok, az a kovászos répatorta kuglóf lesz. Őt alakorliszttel készítettem. Teljesen őszinte leszek, ez a kuglóf eredetileg fonott kalácsnak indult. Húsvét tiszteletére kovászos alakorlisztes fonott kalácsot szerettem volna készíteni, de sajnos beletört a bicskám a receptfejlesztésbe. 4 sikertelen verzió után egyelőre feladtam a dolgot, és egy egyszerűbb, de nem kevésbé látványos desszertre esett a választás. Így született meg ez a répatorta kuglóf. A receptben itt most a világos alakorliszt dominál, de kb. 20% arányban kevertem hozzá frissen őrölt, teljes kiölésű alakorlisztet is. Ennek az őrlését láthattátok az imént. Mi alapvetően gluténmentesen étkezünk, egyedül az alakorral szoktam kivételt tenni, hogy miért, arról részletesen írtam egy korábbi blogposztomban, ezt megtaláljátok belinkelve a videó leírásban. Mostanában több nemrég hallgatott és olvasott anyag meggyőzött róla, hogy a frissen őrölt, teljes kiölésű lisztek kovásszal fermentálva a lehető legegészségesebb választás. Ugye a szemes gabonákban található tápanyagok mindaddig elraktározódnak, amíg az őrlési folyamat fel nem szabadítja őket. Ráadásul a kovász, vagyis a fermentáció segítségével fokozzuk a tápanyagok biológiai hozzáférhetőségét, így a már eleve kiemelkedő tápanyagtartalmú alakor búza hatóanyagait a szervezetünk ezáltal sokkal jobban tudja hasznosítani. A frissen őrölt lisztek gyakorlatilag szinte egy teljesen más élelmiszer kategória, mint amit megveszel a boltban, emiatt szerintem nagyon megéri beilleszteni őket az étrendünkbe, ha van rá lehetőségünk. Ezeket a tojástulipánokat még húsvét alkalmából készítettem, de szerintem ünnep nélkül is helyet kaphatnak a vendégváró asztalon látványos előételként. A tojásos előételek nagy kedvenceim, egyszerűek, egészségesek és sokféleképpen variálhatóak. Készítettem már kaszinó tojást húsvétra és karácsonyra is. A tölteléke ezeknek nagyjából ugyanaz, a tulipán formával viszont új szintre emelhetjük lényegében ugyanazt a receptet, így egy tavaszi vendégváró asztalon szerintem különösen jól mutat. Ami az összeállítását illeti, azt azért el kell ismernem, hogy a tojás fehérje viszonylag könnyen törik, tehát óvatosan érdemes bevágni a tojásokat. Egy vékony pengéjű éles késsel a legkönnyebb, a kezünkre természetesen vigyázzunk.
egy habnyomó zsákkal talán még egyszerűbb megtölteni őket, én ehhez most lusta voltam, így maradtam a kanalazásnál. Régóta szerettem volna kipróbálni a fermentált krumplit is. A krumpli fermentálásánál nem a tartósítás a célunk, hanem hogy a tejsav baktériumok enzimjei révén egy könnyebben emészthető és nem mellesleg fantasztikus umami ízű köretet kapjunk. Mindössze néhány napig fermentáljuk, és extra fűszerekkel is ízesíthetjük, például fokhagymával, egészborssal és különböző zöld fűszerekkel. A krumplit nyers formájában fermentáljuk, a fermentálás végeztével sütve és főzve is elkészíthető. Én egyelőre még csak sütve próbáltam, szerintem nagyon finom lett. A fermentálás segít lebontani a krumpliban megtalálható antitápanyagokat, ami által a krumpli könnyebben emészthetővé válik, és már néhány nap alatt kellemesen savanykás ízt kölcsönöz neki, ami utána ropogósra sütve extra sóval valódi különlegesség. Ha szeretnél ilyen és ehhez hasonló izgalmas fermentumokat készíteni velem, illetve szívesen megtanulnád, hogyan tudsz bármilyen zöldséget fermentálni, akkor tarts velem a következő fermentálós workshopon. Örömmel osztom meg, hogy májusban 2 workshopot is tartok. A blogon hamarosan elérhető lesz a jelentkezési űrlap, hogyha nem szeretnél lemaradni, akkor iratkozz fel a hírlevelemre, ahol szintén kiküldöm majd a részleteket. A nyári befőzős szezonban is havi rendszerességgel tervezek majd workshopokat tartani. Remélem, hogy sokatokkal találkozunk, majd akár online, akár személyesen. Szeretettel várlak titeket! A kertünket éppen csodás pittypangszőnyeg borítja, amit én egyszerűen imádok. Óriási a tolongás a virágokon, ahogyan a különböző apró lények gyűjtik róla a virágport és a nektárt. A pittypangvirágnak annyira sok felhasználási módja létezik, pittypang jam, pittypang méz, pittypang ecet, a bimbóját akár fermentálni is tudjuk, ami hamis kapribogyóként is működhet. Én most palacsinta tésztába sütöttem bele a virágokat, ami egyébként egy igazi tápanyagbomba. Tele van értékes vitaminokkal és ásványi anyagokkal, a pittypang keserű anyaga, vagyis a zöld részek pedig serkentik az epetermelődést is. Azt javaslom, hogy csak a palacsinta tészta fermentálódásának befejeztével álljunk neki pittypangvirágokat gyűjteni. A szüretet követően viszonylag gyorsan becsukódnak a virágok, tehát érdemes azonnal felhasználni. Ehhez a recepthez egy sűrűbb, amerikai típusú palacsinta tésztát ajánlok. Nyugodtan használd a kedvenc receptedet, de nekem is van már fent a blogon 2 recept is, ezeket belinkelem a videó leírásba. Én most egy kovácos alakorlisztes, de tojásmentes verzióval kísérleteztem, és azt kell mondjam, teljesen jól működött, elégedett voltam a végeredménnyel. Első ránézésre pepecselősnek tűnhet, de valójában gyorsan lehet vele haladni, mire telepakoljuk a teljes serpenyőt. Az első fele már meg is sült, így folyamatos rotációban tudjuk pörgetni a sütést. Almaszósszal, vagy bármilyen lekvárral tálalva finom, ilyen kis körbeülős, mártogatós, vendégváró falatkák lehetnek belőlük. Írjátok meg kommentben, ti szoktatok-e valamit készíteni a pittypangból. Sok
kuglóf recept szerintem azon bukik el, hogy száraz a tészta és semmi extra nincs a belsejében. A receptfejlesztésnél nagyon ügyeltem rá, hogy egy igazán puha, szaftos, egyáltalán ne száraz belseje legyen a kuglófnak. A kovászos fűszeres ízvilág a reszelt répával pedig tovább emeli az izgalmakat. A recepthez tartozó blogpostban összeszedtem néhány tippet is, amivel elkerülhetjük a legjellemzőbb kuglóf bakikat. A sütőből kivéve mindenképp érdemes pihentetni, hűlni hagyni, és csak ezután borítsuk ki a formából. Az apróbb tökéletlenségeket pedig egy szép mázzal könnyedén elrejthetjük. Én itt babtejföllel elkevert por-eridritet használtam, és a kertünkből szedett 100 szépekkel díszítettem a kuglófot. Ha van kedved, írd meg kommentben, te melyik receptet fogod kipróbálni. Köszönöm szépen, hogy végignézted ezt a videót. Ha tetszett, akkor kérlek nyomj egy lájkot, és ha még nem tetted, iratkozz fel a csatornára is. Ezzel nagyban támogatod a munkámat. A következő videóban találkozunk, addig is szép tavaszi napokat kívánok nektek. Sziasztok!